Itt vagyunk a vadi új Volvo S90-esben, amiben az XC90-ből már ismert, de általunk még nem tesztelt infotainment rendszer dolgozik. Ennek a szíve tulajdonképpen ez a középen látható 9,5 hüvelykes érintő kijelző. Mint látható, fizikai gombokból nagyon kevés került a középkonzolra. Gyakorlatilag a vészvillogón, első hátsó ablakfűtésen, hangerőn, számléptetésen kívül semmi nincs. Ez itt egy fék, hamis gomb az XC90-ben, ez nyitná a kesztyűtartót. Más gomb gyakorlatilag nincs, vezetésre vonatkozó gombok vannak még, de az infotainmentet alapvetően erről a nagyméretű és nagyon responszív érintő kijelzőről lehet kezelni, aminek tulajdonképpen három nézete van. A baloldali oldalon, tehát az első oldalon találhatók a különféle jármű funkciók, itt a head-up display-t is ki be lehet kapcsolni, a start-stopot, illetve mindenféle vezetési asszisztens rendszerhez is itt férhetünk hozzá. Teljesen intuitív a rendszer, az ikonok sorrendje a szabadon átrendezhető, úgyhogy igazából ebből a szempontból ez teljesen hibátlan. Ami kicsit furcsa, hogy itt kell viszont a klímát is kibe kapcsolni, tehát ennél talán egy tekerős gomb egyszerűbb lenne vezetés közben, nem az igazi az, hogy kézzel kell hőmérsékletet váltani, és a végén még le is kell lokézni. Amúgy maga a klíma 4 zónás, tehát a két hátsó ülésen külön-külön zónák találhatók. A középső képernyőn tulajdonképpen a legutóbbi használt alkalmazások vannak, tehát mondjuk ide kerülhetne be az Apple CarPlay is, ami elég furcsa, arra nem jöttünk igazából rá első körben, hogyha innen lekerül, akkor hogy jutunk vissza a telefon újra csatlakoztatása nélkül. Amúgy nagyon klassz az, hogy az SMS profil is átjön Bluetooth-on keresztül, hiszen az Androidos telefonokkal csak Bluetooth-on keresztül tudott kommunikálni a rendszer, de így is elég sok mindent elérünk, névjegyzék, hívások, kihangosítás, illetve zenelejátszás. Igaz, hogy számot a középső konzolról nem tudunk választani, tehát albumnézet és ilyesmi nincs. Jobb oldalt pedig alkalmazások vannak, itt tulajdonképpen shortcutokat is találhatunk, hiszen a hangzás élmény az amúgy a fentről előhúzható kvázi értesítési panelhez hasonló felületen található beállítások gombbal is elérhető. Amúgy valamennyire lehet, hogy látszik a videón, hogy itt van egy fólia ezen a megjelenítőn. Azt mondták a Volvo-nál, hogy amúgy eléggé csillog ezzel a fóliával, viszont egyáltalán nem. A beállítások alatt rengeteg dolgot találunk. A My Car-ban vannak a különféle intelligens automatika rendszerek, vezetési asszisztensek, illetve tükröktől kezdve nyitászárásig, üléspozíción át mindenféle dolgot itt tudunk állítani. A hang a beépített Bowers & Wilkins rendszert kalibrálja. Ez nem a gyári, hanem egy kb. 1 millió forintos feláru extra, és hát akár egy göteborgi koncertteremben is érezhetjük magunkat, ami amúgy nem emelt túl sokat a hangminőségen, de alapvetően elképesztően jól szól az S90-es Volvo-nak a rendszere. A navigációs beállítások is teljesen egyértelműek, maga a rendszer az Here Maps-re épül, és ebből adódóan sokkal kulturáltabb, mint a különféle gyártók saját megoldásai. Forgalmi információkat interneten keresztül is tud nézni, illetve TMC-n keresztül is, hogyha nincs internet kapcsolat. Internet kapcsolat pedig itt Magyarországon nincs, hiszen az itt forgalmazott autókban nincs beépített SIM-kártya, úgyhogy arra van lehetőség, hogy Wi-Fi-n keresztül adjunk internetet az autónak, ekkor megjelennek valós forgalmi információk is, illetve itt van azért egy ilyen Wi-Fi hotspot funkció, ami beépített SIM-kártya hiányában itt a Magyarországon forgalomba kerülő autókban elvileg nem működik. Maga a rendszer, ami egyébként tényleg nagyon-nagyon intuitív és nagyon-nagyon jó, a hosszú gombnyomással lehet egyébként kikapcsolni ezt a fekete, illetve fehér sémákkal operáló rendszert. A navigáció pedig, hogyha elindítjuk, menjünk el mondjuk Budapesten belül az Erzsébet térre. A szövegbevitelt egyébként meg lehet oldani akár rajzolással is, de szerintem így sokkal lassabb, mint képelve, hiszen a QWERTY billentyűzet nagyon jó és nagyon responszív. Amúgy multitouch a panel, legyen akkor inkább a Szilágyi Erzsébet fasor, hogy ne húzzuk itt a kedves nézők idejét. Látható a térkép, az átkerül oda középre a műszerfal elemek közé, vagyis hát kvázi a digitális műszerfal, ami szintén egy óriási kijelző, és amúgy elég jól testre is szabható. Most váltok is egy címet innen.
Még mindig magánúton vagyunk. És itt azt mondja, hogy inkább jobbra menjünk el, úgyhogy tegyük is ezt meg. Közben majdnem parkolóüzemmódban próbáltam most elindulni. Forduljon jobbra, majd azonnal forduljon enyhén. Persze le lehet némítani a rendszert, és ami nagyon jó, hogy a következő, ezt a videón sajnos nem tudjuk visszaadni, de a következő irányt azt a head-up display-en is megentett. Látom, hogy itt most 50-nel lehet menni, és 10 méter múlva egy jobbra fordulóval kell menni, egyébként maga az út is arra megy. Az 50-et pedig táblafelismerés alapján tudja a Volvo rendszere, de sajnos elég bután működik abból a szempontból, hogy nem tudja azt, hogy a korlátozásokat az útkereszteződés feloldja. Épp ezért, ha valahol kiraktak egyszer egy 30-as táblát, akkor akárhány útkereszteződésen átmehetünk, a head-up display-en végig ott fog villogni nekünk a 30-as jelzés, és figyelmeztet, hogy bizony 50-nel vagy akármennyivel megyünk a 30-as úton, és ez nem helyes, pedig ugye a kereszt szerint helyes. Maga a navigáció egyébként jó, a térképben kisebb hibákat találtunk, nyilván ennél lehetne naprakészebb is egy rendszer, hogyha valamilyen okostelefonos megoldásról beszélnénk, de a gyári beépített navigációs rendszerek között még mindig ez az egyik legjobb. És ami nagyon érdekes még az itt a tolatáskor, ugye a rükezve rakjuk a sebességváltót, előugró 360 fokos kamera kép, ahol különféle segédvonalakat is ki lehet rakni, ez ugye kormányforgatással módosul, és azt is jelzi, hogy az autó orra meddig fog elmenni, amire egyébként szükség is van, mert elég nagy. Parking assistance funkciókat ki lehet rakni, ki be lehet kapcsolni a pittyegést, illetve a kamerák képeit külön-külön is meg lehet nézni a hátsó kamera esetében, akár zoomolva, akár zoom nélkül is. Ez nyilván nagyon hasznos parkoláskor, azon felül, hogy amúgy van be, illetve kiállás is, párhuzamos, illetve merőleges parkolóhelyre is. A kamera képe egyébként így nappal gyönyörű szép, tehát mondhatnánk, hogy ez abszolút HD vagy retina, kinek hogy tetszik. Ami viszont furcsa, hogy este, sötétben annyira már nem jó, főleg a 360-as, úgyhogy akkor nem is biztos, hogy érdemes ráhagyatkozni. És most érdekes, hogy vajon észre fogja venni, hogy nagyon közel megyünk el ahhoz a kőhöz, de ez még nem volt ezek szerint annyira közel. Amúgy összességében a beltér az egészen gyönyörű, egészen varázslatos ez a skandináv dizájn és minőség, úgyhogy ebből a szempontból én speciál még ennyire szép és tökéletes autóban nem ültem. Furcsa az tényleg, hogy a gombokból ilyen kevés van, és bizonyos funkciók kikerültek ugye az érintő kijelzőre, de összességében jól lehet használni. Tegyük hozzá, hogy ilyenkor azért jól jön a kijelző nyomkodás, akkor az, hogy az autó például nem hagyja, hogy kicsúszunk a saját sávunkból, nem csak hangjelzéssel figyelmeztet, hogyha át akarnánk menni a szembe vagy a mellettünk lévő sávba, hanem a kormányt is bekeményíti, illetve meg is rezegteti, hogyha már nagyon-nagyon átcsúszunk. Úgyhogy emiatt egy kicsit talán biztonságosabb nyomkodni ezt az amúgy nagyon kezes érintő kijelzőt. Ez volt tehát a Volvo S90 infotainment rendszerének a bemutatója itt a Mobile Arenán.